Üdvözlünk mindenkit! Ma arról fogunk beszélni, hogy milyen jótékony hatásai vannak a szódabikarbonás víznek. Maradjatok velünk, mert izgalmas és hasznos információk következnek. Megelőzi a savas reflux kialakulását. Ha te is rendszeresen tapasztalsz égető vagy maró érzést a gyomrodban és mellkasodban étkezéseid után, akkor nagy valószínűséggel érintett vagy a savas reflux állapotába. Ez akkor alakul ki, amikor a gyomorsav visszaáramlik a nyelőcsőbe, így okozva az említett kellemetlen tüneteket. A kialakulás hátterében nem kizárólag a gyomorsav állhat, hanem a túl nagy mennyiségű megemészhetlen élelmiszer is, ami a gyomrunkban marad. Már rendelkezésre álló tanulmányok alapján a szódabikarbónában megtalálható bikarbonátok serkenthetik az EPE és a hasnyálmirigy enzimek áramlását, így javítva az emésztést és csökkentve a nyomást a gyomrunkban. Megtisztítja a veséket. A veséink minden nap keményen dolgoznak, hogy megszabadítsák vérünket a különböző káros anyagoktól. Azonban, ha túl sok húgysav halmozódik fel a testünkben, ez extra nyomást helyezhet a veséinkre, ami végső soron olyan problémákhoz vezethet, mint a vesekő, köszvény vagy a magas vérnyomás. A szódabikarbóna mindennapos fogyasztása segíthet a veséink pH értékét normalizálni, így hozzájárulva a hatékonyabb méregtelenítési folyamatokhoz és megszabadítani testünket a felesleges húdsavtól. Sőt, egy 2022-ben készült kutatás azt találta, hogy a szódabikarbóna rendszeres fogyasztása segíthet lelassítani a vesék károsodását azoknál a betegeknél, akik érintettek a krónikus vesebetegség állapotában. Ezek után kicsit sem meglepő, hogy miért szokták az orvosok is javasolni a szódabikarbóna fogyasztását. 4. Javítja a szájegészséget. Az olyan szájhigiéniával kapcsolatos problémák, mint a kellemetlen szájszag, a fogszúvasodás vagy ínygyulladás mind-mind azért alakulnak ki, mert a szánkban túl sok vírus fordul elő, így tönkretéve annak savasságát. Szerencsére a szódabikarbóna fogyasztása segíthet elpusztítani ezeket a káros baktériumokat és felfrissíteni a leheletünket. Ha szeretnéd élvezni a szódabikarbóna szájhigiéniára gyakorolt jótékony hatásait, úgy keverj belelő egy kis adagot a fogkrémedbe és használd fogmosáshoz. Ez a keverék nem csak a baktériumok elpusztítását fogja segíteni, de még fogfehérítő hatásokat is eredményezhet, valamint visszaállíthatja a száj természetes pH értékét. Fontos, hogy maximum heti 2 alkalommal használd az említett keveréket, mivel többszöri használata sérüléseket okozhat a fogzománcon. 5. Segíthet a húgyúti fertőzés kezelésében, hihetetlenül hangzik, de a szódabikarbonás víz fogyasztása még a húgyholyag és húgyvezeték megtisztításában is a segítségünkre lehet, így segítve a húgyúti fertőzések kezelését. Ezt a hatását annak köszönheti, hogy képes megemelni a vizelet pH értékét, aminek köszönhetően a baktériumok túlélési aránya lecsökken. Az említett jótékony hatás akár már egy héten belül segíthet megszabadulni a húgyúti fertőzés okozta kellemetlen tünetektől. 6. Enyhíti az izomfájdalmakat. A megterhelő fizikai edzéseket követően a testünk izmai tejsavat bocsátanak ki, többek között ez a tejsav felelős az izomfájdalmakért és az izomfáradtságért. A szódabikarbóna fogyasztása képes semlegesíteni a tejsav ilyen jellegű hatását, így hozzájárulva az izmok fájdalmának enyhítéséhez és a gyorsabb regenerációhoz. A élsportolók már évek óta alkalmazzák a szódabikarbónát az elmondott hatásainak köszönhetően, rendszeres pótlása bizonyítottan javíthatja az edzésteljesítményt és az izomregenerációt. Ha ilyen céllal szeretnéd alkalmazni a szódabikarbónát vízben, így javasoljuk, hogy mindenképpen 90 perccel fogyaszt edzéseid előtt. 7. Növeli az energiaszintet. Ha már korábban használtál szódabikarbónát, úgy lehet, te is észrevetted, hogy sokkal energikusabb lettél tőle. Ahogyan már korábban említettük, a szódabikarbónából szén-dioxid szabadul fel emésztés közben, aminek hatására a vörösvérsejtjeink több oxigént fognak kibocsátani a szövetek számára, köszönhetően a több oxigénnek a testünk több energiát fog előállítani, aminek köszönhetően sokkal éberebbnek fogjuk érezni magunkat. Itt azonban fontos megemlítenünk, hogy ha energizáló hatása miatt szeretnéd fogyasztani a szódabikarbonás vizet, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy kerüld a cukor és a feldolgozott szénhidrátok fogyasztását.
mivel ezek pontosan az ellenkező hatást válthatják ki. 8. Segíthet a rák kezelésében. A legújabb tanulmányok alapján a szódabikarbóna alkalmazása akár képes lehet lelassítani a daganatos sejtek szaporodását köszönhetően annak, hogy csökkentheti a sejtek környezetének savasságát. A rákos sejtek leginkább ott tudnak elszaporodni, ahol a savasság magas és az oxigénszint alacsony, azonban a szódabikarbóna képes fokozni a pH értéket, így csökkentve a tumor szaporodásának a lehetőségeit. A Cancer Research nevezetű folyóiratban közzétett egereken végzett megfigyelés azt találta, hogy a nátrium-hidrogén karbonát képes lelassítani a tumor terjedési sebességét köszönhetően az említett pH érték megemelésnek. A kutatók arra a következtetésre jutottak, hogy a sejtek oxigénellátásának növelése bizonyítottan csökkentheti a rákos sejtek agresszivitását szaporodásuk tekintetében. 9. Nyugtatja az irritált bőrt. A szódabikarbónás vizet akár oldatként is használhatod bőröd felületén, ha érintett vagy olyan bőrrel kapcsolatos problémákban, mint az allergia, bogárcsípés vagy a nap által okozott leégés. A szódabikarbóna még a bőrünk pH értékét is képes kiegyensúlyozni, aminek köszönhetően hatékonyan csökkentheti a bőrpírt, a viszketést és a duzzanatokat. 10. pont. Megakadályozza a csontritkulást. Ahogyan idősödünk, úgy csontjaink egyre gyengébbé és törékenyebbé válnak, ami a csontritkulás miatt alakulhat ki. Különösen az 50 év feletti korosztály esetében jellemző ez a probléma, illetve azoknál, akik rendszeresen alkalmaznak savlekötőket, mivel esetükben a testük nem lesz képes hatékonyan felszívni a különböző ásványi anyagokat és vitaminokat. Szerencsére a szódabikarbónás víz vagy az almaecetes víz alkalmazása mind-mind hozzájárulhatnak a csontritkulás természetes folyamatának lelassításához. A Tufts University által készített vizsgálat arra lett figyelmes, hogy a bikarbonátot rendszeresen alkalmazók körében kisebb mértékben fordul elő kalciumvesztés, ami valószínűleg annak köszönhető, hogy a bikarbonát képes javítani a kalcium, magnézium és a foszfor felszívódását és megtartását a testünkben. Elpusztítja a gombákat. A gombás fertőzések jellemzően meleg és nedves környezetekben alakulnak ki, ahol rendkívül nehéz tőlük megszabadulni. Viszont a szódabikarbóna használata segíthet kivonni az említett környezetekből a nedvességtartalmat, így hozzájárulva a gombás sejtek növekedésének megakadályozásához. A szódabikarbóna ezen hatásának köszönhetően segítséget nyújthat az olyan problémák kezelésében, mint a korpa, körömgomba, lábgomba vagy a gombás bőrfertőzések. Hogyan készítsd el a szódabikarbónás vizet? 1/4 teáskanálnyi szódabikarbónát keverj össze 500 ml hideg vízben. Keverd össze alaposan a két alkotóelemet és fogyaszd ezt az italt minden nap 1 órával ebéd előtt. Mikor ne használd a szódabikarbónás vizet? Az említett 1/4 teáskanálnyi mennyiség alkalmazása jellemzően nem jár semmilyen negatív mellékhatással. Azonban, ha azt veszed észre, hogy az oldat elfogyasztása után puffadsz, hányingered vagy gyomor problémád van, úgy azonnal hagyd abba a fogyasztását. Te szoktál szódabikarbonás vizet fogyasztani? Ha igen, milyen céllal? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit a videónkban láttál, hallottál, úgy kérlek, iratkozz fel csatornánkra, tekintsd meg korábbi videóinkat, és bátran oszd meg barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!